Tamás, tudod, a héten van az a nap, és én teljesen tanástalan vagyok. Szerinted mit csináljak? A Valentin napot nem kell komolyan venni ennyire. Ki beszél a Valentin napról? Én az egyetemi jelentkezési határidőről beszélek, és fogalmam sincs, hogy hova menjek. A legfontosabb, hogy ezt nem kell túl izgulni. Rengeteg lehetősége van az embernek. Van, aki már amúgy gyerekkorától tudja, hogy ő X és Y akar lenni, és őket mindenki mindig irigyli, de valójában, hogyha belegondolsz, hogy kik azok a sikeres emberek, akikre felnézel, a legtöbben nem azt mondják, hogy ő már az első naptól kezdve tudta, hogy mit akar csinálni. Neked meg kell nézni belül, hogy mi az, ami érdekel. És az lehet, hogy több dolog. A fontos az, hogy bekerülj valahova. Mert onnantól kezdve lesz lehetőséged mozogni az egyetemek és a főiskolák között. Te is jobban fogod tudni, hogy mi az, amit szeretnél. Ha más nem azt, hogy mi az, amit nem szeretnél. A legtöbb, amit most tehetsz, hogy elengeded a stresszt, és higgadtan, nyugodtan végig gondolod a lehetőségeidet. Hiszen nem egy egyszeri és megváltoztathatatlan döntés áll előtted, hanem egy kétirányú ajtó, amikor bementél, még mindig dönthetsz úgy, hogy visszajössz rajta. Fú, köszi, ez most nagyon kellett. Nincs mit. Hasonló tartalmakért pedig kövesd be a csatornámat.